Nagy tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, ez a Valami Amerika mai adása dr. Vajó Zoltánnal, aki Amerikában élő orvos, itt van velünk a vonal túlsó végén. Szervusz, köszönjük, hogy fogadod a hívásunkat. Köszönöm szépen én is, és nagy szeretettel köszöntelek én is téged is, és a hallgatókat is természetesen. Amerikai gazdasági ügyekről fogunk beszélgetni, és nem azért, hogy arra azt mondjuk, hogy bezzeg Amerikában mi van, sokkal inkább azért, mert hát ami Amerikában gazdaságilag történik, az azért nagyban befolyásolja Európát, a világot, na meg hazánkat is. És egyre többen beszélnek arról, hogy recesszió jöhet Amerikában, meg gazdasági válság jöhet. Most éppen a Fed korábbi alelnöke nyilatkozta azt, hogy 2 számjegyű infláció felé tart Amerika, ahelyett, hogy a pénzromlás ténylegesen visszatérne a 2%-os célhoz, és hát még maga az amerikai kormány is rendszeresen megkongatja a vészharangot, államcsődről beszél, ennek inkább politikai okai vannak, az, hogy a kongresszus, illetve a különböző döntéshozó testületek megszavazzanak olyan törvényeket, amellyel emelhetik az adósságplafon, stb. Stb. Ti hogy élitek ott meg ezt az egészet? Mi az, ami lecsapódik a sajtóban, és mi az, amit a saját bőrötökön tapasztaltok? Így van, tehát egyrészt lecsapódik a sajtóban, hírekben is, hiszen tulajdonképpen reggel felkelek, bármelyik híroldalt kinyitom, özönlenek a hírek arról, hogy várható-e recesszió, ha lesz, akkor mekkora lesz, mit tegyünk ellene, hogyan védekezhetünk ellene, tehát ez abszolút jelen van a mindennapi életben, illetve abszolút módon tapasztaljuk a saját bőrünkön is, hát nagyon sok saját példát is tudnék mondani, hogy én hogy érzem, vagy hogy élem ezt meg, illetve a környezetemből ismerőseim, barátaim szintén naponta szembesülnek ezzel. Tehát én úgy gondolom... Ilyen példák egyébként, mert szerintem úgy még jobban meg lehet érteni. Jó, rendben. Még annyit szeretnék mondani, hogy én ezekből úgy gondolom, hogy tulajdonképpen az már nem is kérdés, hogy lesz-e recesszió vagy válság, hanem inkább az, hogy mekkora. Sőt, én úgy érzem, hogy talán már itt is van. Nyilván én nem vagyok közgazdász, én a átlagember szempontjából, vagy ha ilyen egyáltalán létezik Amerikában, akkor annak a szemszögéből tudom ezt elmesélni a kedves hallgatóknak. Hát én kezdeném azzal a példával, hogy nagyon nagy téma a környezetemben az elektromos autók kérdése. Ugye, ahogy ugye elkezdődött a háború, egyre jobban mennek föl az üzemanyagárak, és hát ugye itt, ami Amerikában, ami zsebre megy, az azonnal központi kérdés lesz, azonnal mindenkit elkezd érdekelni. Tehát én úgy éreztem egy picit, hogy nagyon sok amerikai idegenkedett az elektromos autóktól, de aztán egyre többen belátják, hogy mégiscsak ez a jövő, meg hát ugye, hogyha havonta több $100 elkölt valaki üzemanyagra, mert ugye Amerikában óriásiak a távolságok, mindenki, például én is majdnem egy órát vezetek addig, mire beérek dolgozni, hát akkor ugye meggondolja a dolgot. Na most eddig ezt a Biden kormány ösztönözte, tehát támogatta az elektromos autók vásárlását adókedvezmény formájában. Nagyon érdekes volt, mert úgy tűnt, hogy inkább a startupokat próbálják ösztönözni, hogy fejlesztenek elektromos autókat, illetve akár a nagyobb autógyártókat is arra, hogy térjenek át ilyenekre. Tehát először ez úgy működött, hogy a bármilyen gyártónak az első 200 000 autóját támogatták egy elég nagy $7500 adókedvezménnyel. És ugye, hogyha valaki elérte a 200 000 autót, akkor utána már nem kapott rá támogatást az a gyártó. Na most ezért ugye a legnagyobb ilyen, és pont ugye amerikai cég, a Tesla, az ebből már régóta kiesett. Akkor megváltoztatta a Biden kormányzat, akkor azt mondta, hogy jó, akkor most már nem 200 000, nem csak az első 200 000, hanem akármennyi autót támogatunk, csak akkor, hogyha megfelelő mennyiségű amerikai alkatrészt tartalmaz. Na ugye így meg kiesett belőle a BMW, Mercedes, Audi, tehát akik szintén már kezdtek elég jelentős szereplővé válni, ugye akkor maradt hát gyakorlatilag a Tesla, illetve egy-két ilyen amerikai startup. Igen, csak ők meg viszonylag drága autókat gyártanak, ilyen luxus autókat gyárt, például a Lucid nevű cég, ugye az itt van nálunk Arizonában, illetve a Rivian, ezek ilyen
inkább luxusautók, mint hogy valaki azért vegye őket, mert nincs pénz a benzinre. És akkor meg azt találta ki a Biden kormány, hogy oké, akkor csak amerikai, de most már csak egy bizonyos értékhatárig támogatjuk őket. Tehát úgy néz ki, hogy egyre jobban nyírbálják ezeket, és ugye ebből azt veszi észre az átlagember, hogy persze mennek fölfelé a benzinárak, az elektromos autók támogatása megmegy egyre lefelé. Arra egyébként látni kísérletet, hogy rá akarták kényszeríteni, vagy nem, rá akarták vezetni az amerikai társadalmat az elektromos autókra mindenféle trükkökkel, mert hogy azért az bizonyos kiszolgálóknak jó, majd amikor már úgy bekapta a horgot a társadalom, akkor meg egy kicsit másként jártak el. Hát igen, én gyakorlatilag úgy gondolom, hogy pontosan ezt látjuk. És ebben valamilyen szinten még tulajdonképpen még a cégek is partnerek voltak, mert ugye először ígértek ingyen töltés, nem tudom mennyi ideig, utána jó, akkor most már nem ingyen, akkor, de még mindig nagyon olcsó a szuper töltő, ugye a nagysebességgel töltőállomásokon való töltés, stb. És akkor ezek így kezdenek szépen egyre jobban eltűnni. Tehát most már egyre drágább tölteni ezeket, akkor egyre kevesebb gyártó ajánl ilyet. Úgy tűnik, hogy a Teslából most már van annyi, hogy óriási sorok vannak a Tesla töltőknél, tehát igazából már ez is így azért visszaveti ennek a attraktivitását, ugye, hogyha persze jó, olcsó talán, de hát hogyha órákig kell sorbálni, akkor már mégse olyan jó, akkor lehet, hogy inkább jobban járok, ha veszek benzint. Tehát igen, úgy látom, hogy egy ilyen tendencia is van. Most egyébként ez nagyon érdekes dolog, mert ugye a válságnak egy másik jele is, ugye, hogyha emelkednek a hitel kamatlábak. Tehát ugye akkor drágul a hitel, akkor egyre kevesebben mernek majd hitelt fölvenni, mert félnek attól, hogy nem tudják majd a törlesztő részletüket minden hónapban befizetni. És erre a Tesla azt mutatja, hogy ő mennyire innovatív cég, kitalálta azt, hogy jó, akkor ugye a kamat ugye magasabb, de ők akkor hajlandóak a szokásos lejárati időnél hosszabb időre biztosítani a hitelt, és így a törlesztő részlet viszont ugyanannyi marad. Tehát ezzel ők megint kitalálták azt, hogy ösztönzik a vásárlást. A Tesla most már bankot is játszik? Hát tulajdonképpen úgy tűnik, hogy igen. Sőt, ők megcsinálják azt, hogy gyakorlatilag hetente változtatják az áraikat. Ezért nagyon sok Tesla tulajdonos őrjön, mert ugye megvette X összegért az autóját, aztán látta, hogy 2 héttel később, nem tudom, több ezer dollárral olcsóbban is megvehette volna. És azt is eljátsszák, hogy aki megrendelte az autóját egy drágább áron, az hiába, tehát hiába megy le közben az ára, az nem kapja meg a kedvezményes árat. Tehát ugye, hogyha utána, mit tudom én, 2 héttel lejjebb ment az ár, akkor ő még mindig azon az áron kapja meg, ami megrendelte. Tehát mondjuk ezzel is egy-két embert azért sikerült felbosszantaniuk, de hát úgy látszik, hogy még mindig hát ez megy, ez az üzlet. Ugye azt nekem egy... itt még annyit talán érdemes hozzáfőzni, hogy a Tesla-nak a tulajdonosa mégiscsak Elon Musk, aki mostanában elég keményen kritizálja akár az amerikai kormányt, meg hát alapból ő egy elég érdekes jelenség, de te mennyire látsz összefüggést az Elon Musk féle érdekes nyilatkozatok és mondjuk az elektromos autózás körüli politikai döntések között? Hát neki ugye ebben már van egy elég komoly története, ugye őt elő is vette például az amerikai tőzsdefelügyelet egy párszor, mert ugye Twitteren keresztül, nagyon érdekes egyébként, mert ebben hasonlít Donald Trumpra, ő is Twitteren keresztül kormányozza a cégeit, mert Twitteren keresztül közli a gondolatait. Hát ugye egyszer-kétszer megtette azt, hogy bejelentett valamit, most például egy időben azt jelentette be, hogy visszaveszi az összes Tesla részvényt az éppen akkori árnak a többszöröséért, mindenki elkezdett Tesla részvényt vásárolni, és ugye fölhajtotta vele az árát. És hát ezért őt ugye elő is vették. Úgyhogy biztos, hogy van egy ilyen tendencia, hogy ő
próbálkozik azzal, hogy a politikát, akár a tőzsdét mozgassa. Na most ugye az, hogy a Tesla részvényekkel mi történik, az megint Amerikában egy rettenetesen fontos dolog, mert nagyon sokan szinte az életüket tették fel rá. Ugye ez egy nagyon úgynevezett volatilis részvény, ugye rengeteget tud föl meg lemenni az ára, ezért nagyon sokan próbálnak spekulálni vele. Tehát tulajdonképpen, ami a Tesla részvényekkel történik, az picit nagyobb vetületbe hát visszahat az amerikai teljes tőzsdére is, ami hát ugye akkora számokban vannak jelen a nem csak a nagy befektetők, hanem itt most elsősorban az utca emberére gondolok, ugye akinek van némi megtakarított pénze, az Amerikában sokkal népszerűbb a tőzsde, mint Európában, akkor ugye próbál ott befektetni és valahogy ügyeskedni, mert hát ugye a banki kamatokkal semmire nem megy, az nem, hogy nem követi az inflációt, hanem köszönő viszonyban sincs vele, tehát hogyha valaki bankba tartja a pénzét, az biztos, hogy veszíteni fog. Ugye akkor mibe tartsa? Vegyen mindenki ingatlant? Vagy hogy legyen? Hát igen, ez ugye ez a klasszikus gondolkodás, ez eddig is így volt, ugye azért hívjuk ingatlannak, mert ugye az ott van, az nem inog, de Amerikában már ez se igaz, hát ehhez is ugye azt lehetne külön elemezni, hogy mi vezetett ide, de már az ingatlan se biztos befektetés. Nagyon sok helyen csökken az ingatlanok ára, tehát ha én tavaly megvettem egy ingatlant, mit tudom én, 100 000 dollárért, az most előfordulhat, hogy idén már csak 90 ezeret ér. Tehát ott megint nem, hogy az inflációt nem követte az ára, hanem nettó is buktam rajta. Na most ugye ennek megint ugyanaz az oka, mint amiről kezdtünk beszélni, hogy a hitelkamatok emelkednek, tehát a esetleg ingatlant vásárolni szándékozók megijednek, és úgy gondolják, hogy esetleg ilyen kamatok mellett már nem fogja tudni fizetni a törlesztő részletet, hát azt meg nyilván nem akarja, hogy a bank a végén még el is vigye az ingatlant tőle. Tehát azt kellett megélni az amerikaiaknak, hogy most már az ingatlan sem tuti biztos befektetés. Nagyon könnyen lehet rajta bukni, ugye, hogyha nem figyel oda az ember. Most, hogy akkor elkezdik elemezni ezerféleképpen, hogy esetleg van-e olyan terület, olyan város rész, ahol netán még mindig fölfelé mennek az árak. Ez ilyen egyébként lehet, és ennek az az oka, hogy Amerikában per pillanat óriási az országon belüli migráció. Tehát mondok egy példát, hogy engem is érint. A szomszédos Kalifornia államból menekülnek nagyon sokan, mert ugye nagyon magas az állami adó, ugye a Kalifornia államon belüli adó, és nagyon drágák pontosan az ingatlanok, tehát egyre kevesebben engedhetik meg maguknak, hogy ott éljenek. És ugye onnan próbálnak, vannak célterületek, nagyon sokan Texasba köthet, például Elon Musk a Tesla fő székhelyét is ugye áttette Texasba, Kaliforniából, és hát több hatalmas... Elektromos autózásos központként képzelhető el amúgy. Így van, ugye Texas, ahol ugye a hatalmas teherautókkal jár mindenki egyedül. Járműként. Pontosan, így van. De hát ugye ott kedvezőbbek az adózási feltételek, illetve jóval olcsóbban tudott ő is ott ingatlant venni. Tehát ugye még neki is számít, a világ leggazdagabb embere, akkor mit mondjon ugye az átlag dolgozó. És tehát az ilyen országon belüli migráció célpontjaiban esetleg fölfelé mennek az ingatlanárak, mert ugye a Kaliforniából menekülők fölhajtják, vagy fölverik. Hát Kaliforniában meg elkezdenek ingatlant venni a kínaiak. Tehát, na most akik onnan jönnek, nekik viszont semmi nem drága, tehát igazából még akár ott is lehet jó üzletet kifogni, vagy nyereségre szert tenni. De ez most már semmiképpen nem ilyen egyszerű, hogy persze, ha vacak a tőzsde, vagy nem jó a banki kamat, akkor vegyünk ingatlant, hát ez már nincs így. És egyébként emlékezhetünk a 2008-as válságra, amikor azért többek között a hitelezések is buktak be, hogy egyáltalán mennyire volt, és akkor mindenki kapott hitelt Amerikában is. De hogy mennyire volt jellemző az elmúlt 10-15 évben az, hogy ugyanígy felelőtlenül vettek fel hiteleket az emberek, és hitelekből próbáltak meg magántulajdont szerezni? Hát ők próbáltak volna, de ami nagyon megváltozott 2008 óta, amit
amit tényleg mi is látunk, ugye az átlag ember, az a bankok viselkedése. Tehát korábban ugye az volt, hogy miután az ingatlan az biztos üzlet volt, az ember azt mondta, hogy ő letesz az ingatlan árának a 3-5%-át, akkor a bank megadta a hitelt, mert akkor azt mondta a bank, hogy jó, hát az ingatlan ára úgyis fölfelé fog menni, ha nem fizeti, akkor legfeljebb elveszük az ingatlant, és még mindig meg lehet tőle szabadulni jó áron. Most viszont, miután az ingatlan árak nem feltétlenül emelkednek, hát a bankok is jóval óvatosabbak, tehát ezek a fajta hitelek már nem nagyon léteznek. Tehát a bank is jóval óvatosabb, másrészt pedig sokkal, de sokkal magasabb kezdőtőkét kíván meg. Tehát ugye most is nagyon sok olyan lenne, aki venné föl a hitelt kontrollálatlanul, csak már ez nem ilyen egyszerű. Tehát ez mindenképpen változott 2008 óta. És szerinted egyébként maga az alapprobléma, tehát az, hogy kevesebbet ér az embereknek a pénze, magas az infláció, az ingatlanoknak az értéke meg elindult lefelé, annak mi a gyökeretet, hogy miért romlott el, ha egyáltalán elromlott Amerikában a gazdasági növekedés meg a gazdasági hangulat? Hát a legnyilvánvalóbb, ugye én nem vagyok közgazdász, ezt szeretném hangsúlyozni még egyszer, de a legnyilvánvalóbb ok az a kontrollálatlan és mértéktelen költekezése a költségvetésnek. Tehát a számolatlan dollármilliárdok olyan helyekre, ahonnan soha nem fog visszajönni. Hát ezt ugye egy ideig lehet csinálni, utána pedig ez egyértelműen vissza fog köszönni mindenütt. És hát ugye jelenleg pontosan ezt látjuk, ugye faragják le a kormány programokat sorra, ugye ami esetleg a gazdaságot élénkítené, vagy az átlagember életét könnyítené, meg ezeket sorra lefaragják, és ugye megy a pénz háborúra, nem tudom, Ukrajnát támogatják belőle, meg bárkit. De tulajdonképpen az átlagember ezt azért megérzi most már egyre jobban. És erről beszélnek is az átlagemberek? Tehát mondják azt, hogy miért Ukrajnának küldik a pénzt meg a fegyvereket, miközben itthon meg óriási gondok vannak? Beszélnek róla, de én úgy érzem, hogy még mindig az átlag amerikai, talán most tényleg óvatosan bánnék ezzel a kifejezéssel, hogy átlag amerikai, mert ugye egy New Yorki ügyvéd az nem ugyanolyan lesz, mint egy texasi farmer, ugye most melyik az átlag. De én úgy érzem, hogy ők még mindig ezt így picit ebben hát kevésbé tájékozottak, tehát nem érdekli őket a külpolitika, nem nagyon foglalkoznak azzal, hogy mi van a határokon túl, vagy inkább a közvetlen határokon, mi van Mexikóval, de hát ugye ott ugyanez a helyzet, tehát oda is sok pénz elvándorol, onnan is kontrollálatlanul jönnek a bevándorlók, akiknek nagyon sokszor több joguk van, mint egy itt dolgozó adót fizető amerikainak, hát ez azért kezd egyre nagyobb feszültséget okozni egyre több helyen. Tehát ez inkább az, ami már átjött a közvéleménybe, ugye, és esetleg majd megmutatkozik valamilyen formában szavazáskor, választásokkor, stb. Aztán ugye, ha nem ingatlan, akkor Magyarországon például adná magát, hogy vegyünk államkötvényt, és akkor most nem a tőzsdéről beszélek, hanem a hivatalos állam által kibocsátott papírokról. Mi a helyzet ezzel kapcsolatban Amerikában, illetve ott tudom, hogy azért az állampapíroknak a tulajdona is egy jóval bonyolultabb dolog, de van-e bizalma például ilyenek iránt a lakosságnak? Amit én látok, annak alapján ez nem igazán népszerű, és talán azért nem, mert ugye ott akkor hosszú távra kellene gondolkodni. Ugye ez egy hosszú távú befektetés. Abban a formában, tehát ha a történelmet nézzük, ugye, amit tudom én, ezt nyilván tartják már legalább 100 éve, vagy még hosszabb ideje, ugye amerikai infláció, államkötvény, stb. Tehát ha ezt nézzük, akkor az lehet még mindig egy jó befektetés, csak hát most ugye éppen a történelmi infláció felett vagyunk bőven. Tehát így meg aztán nehéz egyrészt hosszú távra gondolkodni, másrészt azt kevesen tehetik meg, hogy komolyabb összeget nélkülözzenek hosszú távra. Tehát ezzel én úgy érzem, hogy az a baj. Tehát ezzel inkább nagy befektetők vagy bankok operálnak, hogy állami kötvényt vesznek, de az átlag kis embernek ez talán kevésbé jön szóba, hogy ő most lemondjon egy jelentősebb összegről évekre. A történelmi infláció szót használtad,
amit Magyarországon is érzünk, hogy mennyire történelmi, azt nem tudom, de hogy magas az infláció, azt érezzük az árakban, stb. Ti ebből mit érzékeltek? Ez egy nagyon-nagyon érdekes dolog. Ugye most ott tartunk, hogy az amerikai infláció az soha, hát azt nem mondom, hogy soha, de most akkora mértéket öltött, mint a 80-as években, ugye? Tehát 40 plusz évvel ezelőtt. Na most ez azt jelenti, ugye, ha lefordítjuk, hogy a jelenlegi generáció nagy részének az életében még soha nem volt ekkora infláció. Na most ezt én a mindennapi életben látom, hogy egyszerűen nem értik. Nem értik az infláció fogalmát és a következményeit. Ugye most mondanék egy példát. Nekem volt egy ismerősöm, aki nemrég dicsekedett azzal, hogy milyen jó üzletet csinált, mert pont ingatlanról van szó, vett egy ingatlan, mondjuk teszem a 100 ezer dollárért, és egy évvel később eladta 105 ezerért, és akkor azt mondta, hogy milyen jó, ölembe hullott 5 ezer dollár, és hát igazából nem kell csinálni semmit. És hiába magyaráztam neki, nem nagyon értette meg, hogy ő igazából, ugye miután az infláció 10%-os volt, úgy nagyjából, ő nem nyert 5 ezer dollárt, hanem bukott 5 ezer dollárt, mert az a 105 ezer dollár, amiért ő eladta, az már csak 95-öt ér. Tehát, és ezt így nem nagyon fogta fel, hogy miről beszélek, hát itt az 5 ezer dollár, ugye hát többet kapott érte, mint amennyiért vette. Tehát annyira, ez a jelenlegi generáció annyira nincs ehhez hozzászokva, hogy ezt még, hát hogy mondjam, szokniuk kell, vagy tanulmányozniuk kell, hogy ez ennek mik a következménye, hogy ez mit jelent egyáltalán. Hát ugye eddig az egyik legjobb, ilyen, hogy most arról beszélünk, hogy államkötvény, nem volt az átlag amerikai arra rászorulva, hogy államkötvényt vegyen, mert elég volt az, hogyha vett egy úgynevezett tőzsdei index részvényt, ami egyszerűen annyit csinált, hogy követte a tőzsde mozgását. És ugye történelmi szinten az amerikai, ugye az S&P 500-ről van szó, az amerikai legnagyobb tőzsdei index, az így az utóbbi 100 évben 7,5%-ot ment föl éves lebontásban. Nem minden évben ment föl annyit, ugye van, amikor csökkent, például 2008-ban, de hosszú távon, utóbbi 100 évben az 7,5%-ot fölfelé ment. Tehát az bőven infláció felett volt, ugye? Ennyit kellett csinálni. De ez most... fix volt, és biztonságosan voltak fel. Igen, tehát ha valaki azt... Így van, tehát valaki megengedheti magának, hogy mondjuk 10 évre megvegyen egy ilyen tőzsdeindexet, akkor ez biztos, hogy jól szállt ki belőle, mert 10 év alatt ez fölment 75%-ot, ugye durván a infláció meg nem volt annyi 10 év alatt, az maximum 20. De hát ez most már, ugye látjuk, hogy ez nem így van, mert az infláció az messze a történelmi tőzsdei hozam felett van. Tehát egyszerűen ilyenkor már ez nagyon nehéz kérdés. Ugye a másik, ahova menekülni szokott a pénz a tőzsdéről, az az arany, de hát az meg aztán végképp most már én nem tartanám azt se igazából egy vállalható opciónak. Az is egy... aggasztóbb, hogy lassan nincsen vállalható opció, vagy olyan, amire azt ugye mondani, hogy lehet, hogy kisebb a kockázat, de akkor ez biztos, hogy így jó, mert annyira bizonytalanná vált az egész gazdasági rendszer, hogy én mindig el szoktam azon gondolkodni, hogy nem-e az a célpont, hogy megfosszák a magántulajdontól az embereket. Hát ugye arra van még egy nagyon egyszerű mód, az az adóemelés. Amit szintén azért alkalmaztak már párszor. Hát általános mértékben talán nincs, de ugye az Amerikában az a jellemző, hogy minden évben van valamilyen változás, amit aki nem könyvelő, az szinte nem tud már nyomon követni. Tehát az, hogy mit lehet leírni az adóból, akkor ha valaki mondjuk magánszemélyként adózik, akkor mi az, amiről ugye nem kell számlát benyújtania, hanem leírható általános költésként. Tehát minden évben változik valami, és hát ugye nagyon ritkán változik úgy, hogy az átlagadózónak jó legyen. Tehát ezzel ugye meg ez a helyzet. Tehát ilyen burkolt, vagy hogy mondjam, ilyen kicsit lassú formában, igen, változnak az adószabályok, és nagyon ritkán van úgy, hogy az ember a következő évben kevesebb adót fizet. Hát, viszont még egy kicsit az inflációra és az áremelkedésekre, hogy ti milyen területen tapasztaltok áremelkedést, akár az élelmiszerek, üzemanyag, nem tudom, hogy van bármi, amit tapasztaltok? Igen. Hogyne. Hát ugye még egyszer mondom, a nagyon nagy lógás az az üzemanyag volt. Azért
ugye hát az Egyesült Államokban azért is terjedtek el ezek a hatalmas pick-up truckok, mert nem volt szempont, hogy mennyit fogyaszt, mert nagyon olcsó volt a benzin, meg a dízel. Hát ez most már nincs így. Tehát ez mindenképpen érzékelhető, illetve hát a mindenki életben is, ugye hát élelmiszer, háztartási eszközök, stb. Tehát pár évvel ezelőtt ugye az ember bement egy szupermarketbe és elintézte a bevásárlást, ahhoz képest most jóval több pénzt hagyunk ott, tehát akár a többszörösét is, tehát ezt régen tényleg nagyon olcsón el lehetett intézni, de most már nem, néha még én is a fejemet kapkodom, amikor meglátom, hogy amit betettem a bevásárlókocsiba, az most mennyibe kerül, meg mennyibe került régebben. És nem a túlzottan távoli múltban, mondjuk így. És emiatt egyébként nincs elégedetlenség a lakosság körében, és itt már rátérnék egy kicsit a politikára, hogy én azért azt gondolnám, hogy az amerikai lakosság elsősorban majd az alapján szavaz, hogy Donald Trump Donald Trump idejében volt jobb az élet, vagy Joe Biden idejében. Hát elégedetlenség az mindenképpen van. Aztán ugye az egy más kérdés, hogy ez átmegye majd, hogy ez meg is látszik-e majd a választásokon. Ugye ott is, hogy miután hát a gyakorlatban, elméletben nem, de gyakorlatban két párt rendszer van mind a két pártnak egy bebetonozott szavazótábora. Tehát van ugye az a demokrata, aki soha életében nem fog republikánus jelöltre szavazni, teljesen mindegy, hogy mi történik, illetve fordítva is. És hát ugye akkor vannak az ingadozók. Hát itt nyilván az ingadozókon fog meglátszani, akik úgy gondolom, hogy szinte minden választáskor a másik jelöltre fog szavazni, mert hát mindig, ugye, aki éppen van, az megmutatta, hogy mit tud, és akkor reménykedhetünk, hogy a másik majd jobb lesz. De hát ez ugye az amerikai választási rendszer az nagyon bonyolult, mert ott nem feltétlenül az lesz az elnök, aki a legtöbb szavazatot kapja. Ugye erről beszéltünk is talán egy korábbi interjú során. Hát ugye minden államnak megvan, hogy egy adott állam az hány szavazatot ért, teljesen mindegy, hogy abban az államban hányan szavaztak kire, az ennyi voksot fog érni. És nem mindig a legnagyobb lélekszámú állam dönti el az adott választást. Tehát ez egy érdekes dolog, ugye. Annak idején Hillary Clinton is azt mondta, hogy őre többen szavaztak, mint Trumpra, mégis Trump lett az elnök, meg fordítva is. Tehát ez nem biztos, hogy ilyen egyszerűen, oda szeretnék kiukadni, hogy ez nem biztos, hogy ilyen egyszerűen megjelenik majd egy elnök választásnál. Meg nekem úgy tűnik, de javíts ki, ha nincs igazam, mint hogyha a társadalmi elégedetlenségeket, lásd BLM mozgalom például, sokkal jobban meg tudná lovagolni a baloldal, vagy a demokrata oldal, vagy nem tudom, hogy ezt te mennyire érzékeled, de hogy minthogyha a konzervatív oldal ezeket a valós társadalmi elégedetlenségeket nem tudná annyira politikailag a saját hasznára fordítani. Legalábbis innen nézve így tűnik. Egyértelműen egyet kell, hogy értsek ezzel. Hát úgy érzem, hogy jobb a PR-ja a baloldalnak, vagy hát inkább mondjuk, hogy demokrata pártnak. Egyszerűen jobb a PR-ja, jobb a sajtója. Ugye nagyon sok sajtómágnás elkötelezett demokrata. Hát ezért ugye, ha a tulajdonos adott sajtóterméknek egy elkötelezett demokrata hívő, akkor valószínűleg a demokrata pártra kedvező színben fogja majd feltüntetni a éppen aktuális napi híreket. Ez teljesen egyértelműen így van. Hát, ugye talán egy vagy két olyan sajtóorgánum van, amiről azt lehet mondani, hogy republikánus kötődésű vagy szimpatizáns, az összes többi az nem. Úgyhogy innentől kezdve egyértelmű, hogy igazad van. Ugye a beszélgetés egy pontján azt mondtad, hogy szerinted nem az a kérdés, hogy mi jön-e a válság, hanem szerinted itt van, viszont meg hogy mekkora lesz ez a válság, és ezzel kapcsolatban, és tudom, hogy nem közgazdász, vagy inkább így a benyomásaidra kérdeznék rá, hogy szerinted ez már a csúcspont, és innen már csak felfelé, és innen jobb lesz, vagy még lehet ennél is rosszabb a helyzet? Hát én úgy gondolom, hogy nem látjuk a végét, tehát szerintem nincs az a közgazdász, aki meg tudná mondani, hogy ennél lesz-e még rosszabb. Az én személyes véleményem az, hogy minden bizonnyal, hát nem látjuk a végét még azoknak a folyamatoknak, amik ezt egyáltalán
kirobbantották, vagy elindították, hát nem tudjuk, hogy mi lesz az orosz-ukrán háborúval, akkor ugye Európai Unió is inog, fogalmazzunk finoman, hogy ott is előfordulhat több nagy országban is ilyen politikai őrségváltás. Tehát egyszerűen nem tudjuk. Én úgy gondolom, hogy ugye mindig, ami a válságot kiváltja, az az instabilitás, mert akkor a hitelező nem szeret hitelezni, mert nem tudja, hogy mi lesz holnap. Tehát ebből a szempontból én úgy gondolom, hogy sajnos még sok bizonytalan dolog van. Ugye azért is érdekes, mert eközben, mintha az USA arra törekedne, hogy világégés ide vagy oda, de a stabil arcát mutassa, és azt üzenje, hogy külpolitikailag a kezünkben tartjuk a dolgokat, a nemzet szintjén a kezünkben tartjuk a dolgokat, és lehet, hogy most a környezet az nehéz, de alapvetően egy stabil államot tudunk biztosítani. Ez meginogott? Én úgy gondolom, hogy a belül, tehát az átlag USA polgár számára nem. Azt én továbbra is úgy látom, hogy egy átlag amerikai az továbbra is úgy gondolja, hogy itt ez nem is kell, hogy érdekeljen minket. Itt Amerika vezető szerepe az egyszerűen megkérdőjelezhetett. Ezt ők nem is tudnák elképzelni, hogy ez másképp legyen. Ugye hát nem nagyon láttak mást a jelenlegi életükben, ugye ez a generáció nem látott még mást, és nem is nagyon tudná ő ezt elképzelni, hogy ez hogy változhatna meg. Hát ugye tudjuk, hogy azért a realitás az nem biztos, hogy ez ugye Kína előretülésével, vagy Oroszország-Kína egymásra találásával azért messze nem ilyen egyszerű. De hát ez megint csak a jövő titka. Na és akkor végezetül egy utolsó kérdés pont Kína és Oroszország kapcsán, hogy látjuk azt, hogy mi zajlik a külpolitikában, vagy az USA kormányzati kommunikációjában, hogy időnként már ténylegesen azt mondják, hogy Kína az ellenség, ellenfél, tartani kell Kínától. Látjuk azt, hogy a céljuk Oroszországnak a gyengítése, de mennyire csorog le ez az átlag embereknek a szintjére, és mennyire gondolkodnak úgy az átlag amerikai emberek, hogy Kína és Oroszország az ellensége, ellenfele az Amerikai Egyesült Államoknak, mennyire van hidegháborús hangulat? Hát igen, ez megint egy zseniális kérdés, mert itt ugye azt látjuk, hogy Szovjetunió vagy Oroszország az a jelenlegi generáció életében ez egy ellenség volt. Ugye hát mind lehetett riogatni a Szovjetunióval, hogy majd ide jönnek a kommunisták és elveszik az autódat. Ez remekül működött, és úgy tűnik, hogy működik a mai napig. Még mindig lehet riogatni Oroszországgal, és akkor itt jönnek az önkéntesek és elmennek Ukrajnába harcolni, mert hogy nehogy ide jöjjenek majd Putyinék. Aki elment Ukrajnába harcolni? Hát én személyesen most gondolkodom rajta, talán nem, de a közvetlen környezetből biztos több veterán, tehát több katona csinált ilyen. Igen, persze, abszolút. Ugye Kínával ilyen általánosságban nem volt, hát most talán egy kicsit már kezd ez így éredezni, hogy hát hoppá, tényleg Kína azért az lehet ellenség, de hát ugyanúgy megveszi a kínai terméket a boltban, tehát ha választania kell, akkor gondolkodás nélkül az olcsóbb kínait fogja venni, mint a drágább amerikait, tehát ebből tehát a gyakorlatban nem megy át, tehát ugye ezzel mind Kínát támogatom, hogyha bemegyek a boltba, és kínai telefont veszek, nem amerikai, tehát persze az amerikait is Kínába gyártják, úgyhogy végül is tök mindegy, de ez semmiképpen nem ment át a gyakorlatba, hogy akkor én most itt Kína ellen harcolnék itt a szupermarketben. Ilyen nincsen. Szerintem úgy gondolom, hogy nem is lesz. Hát, ha csak egyszer majd a tajvani kérdés elő nem kerül, és akkor hirtelen kapcsolnak. Ez volt a Valami Amerika mai adása. Vajó Zoltánt kapcsoltuk az Egyesült Államokból. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velünk. Én nagyon örülök mindig, amikor olyanokkal beszélgethetünk, akik így a saját bőrükön tapasztalják, és ez nem feltétlenül közgazdász, vagy politológus, vagy biztonságpolitikai szakértői szemszögből, hanem az átlag emberek szemszögéből, hiszen hát nagyon sokszor ott van a valóság elásva. Vajó Zoltán, köszönjük szépen. Nagyon köszönöm én is a beszélgetést, minden jót kívánok!